Vannak olyan vállalatvezetők, akiket érdekel, hogy mi történik az általuk vezetett cégnél. Nekik készült az Adaptó, ami egy szoftverrel támogatott vállalatfejlesztési módszertan. Ez lehetővé teszi azt, hogy a vállalatok modellezzék a folyamataikat. Feltérképezhetők a folyamati erőforrások is, az emberek, akik végzik a folyamatokat, a létesítmények, ahol végzik a folyamatokat, gépek, berendezések, szállítási erőforrások, az infokommunikációs technológia és természetesen az adatok. Ezt a munkát nem azért kell elvégezni, hogy elfáradjunk. Ezeknek a folyamati erőforrásoknak a kockázatai adják a folyamatok kockázatát, meg persze az is, hogyha maga a folyamat rosszul van megszervezve. Könnyű belátni azt, hogy a folyamati erőforrások kockázatelemzése más és más módszertant igényel akkor, amikor azt akarjuk megvizsgálni, hogy valaki képes-e ellátni a feladatát, vagy azt, hogy hogyan tudnak betörni egy adott épületbe. Mint ahogy nehéz összehasonlítani az almát a körtével, ugyanolyan nehéz eldönteni, hogy a vállalatirányítási rendszer leállása, egy kulcsember kiesése, esetleg egy betörésben ellopott készlet okozza a nagyobb kárt. Az Adaptó legnagyobb előnye az, hogy a különböző kockázatelemzési méréseknek az eredményét közös nevezőre hozza. Így a vállalatvezetők a legnagyobb kockázatok kezelésére tudják fordítani az erre szánt erőforrásokat. Az igazán súlyos katasztrófák általában úgy következnek be, hogy a többszörös védelmi rendszer mindegyik eleme meghibásodik. Ezek a hibák egyenként nem kritikusak, összeadódva azonban nagyon súlyos kárt okoznak. Ezért nagyon fontos, hogy a vállalkozás annak ellenére felkészüljön a legrosszabbra, hogy meg van győződve arról, hogy mindent megtett a hibák kiküszöbölése érdekében. Az Adaptó nagy előnye, hogy a folyamatokból kiindulva teszi lehetővé a folytonosságtervezést, így amikor a folyamatok erőforrásai megváltoznak, az üzletmenet folytonossági tervek könnyen aktualizálhatók. És hiába tudjuk, hogy mindennel készen vagyunk, ezt a vezetőség, a tulajdonosok csak akkor hiszik el nekünk, ha be is tudjuk bizonyítani a felkészültségünket. Erre való az audit. Az Adaptó segíti az auditra való felkészülést is, a felkészítők a megfelelési nyilatkozatokat a rendszerben tudják elkészíteni, így az auditoroknak minden bizonyíték egy kattintásnyi távolságban van.